Mai vendégünk Horváth Tóth Éva, szerző, pedagógus. Üdvözöllek, és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. A kedves televíziónézőknek mondom, hogy mivel Évával nagyon régóta ismerjük egymást, ezért az interjú ideje alatt is tegeződni fogunk. Köszönöm szépen a meghívást, és én is szeretettel köszöntök mindenkit. A második, harmadik kötetet is elhoztad. Melyik volt a második? Beszéljünk erről is. A második a Pálsorosok című kötetem. Ez egy zsebkönyv formátumú kiskönyv. Ez 2021-ben adta ki szintén a Holnap magazin kiadó, Akárcsak a szívdobbanás verseket. Ennek a borítóját már én álmodtam, meg én terveztem, illetve a benne lévő illusztrációk a férjem Horváth Zoltán kezemunkáját dicsérik. Ebben kizárólag néhány soros verseim vannak, ezért is adtam neki ezt a címet, illetve a zsebkönyvformát is ezért választottam, hiszen aprócska írásokhoz egy aprócska könyv olyan stílusosnak hathat. Ebben haikuk vannak, apevák, illetve ebben már vannak a négy soros kis pundurkák, amiknek Baranyai Attila a kiötlője, illetve található már benne néhány tanka, ami szintén a japán verseléshez kapcsolódik, csak éppen ez öt soros. Ebbe csak rövid írásaim vannak külön válogatva, némi ismertetővel. Említetted az első kötetet kiadását követően, hogy Szabad Préda szavaiddal élve. Kit próbálsz megszólítani, és hogyan látod a visszajelzések alapján, ki lett a te célközönséged? Igazából, mivel annyira vegyes témákkal foglalkozom, nem nagyon tudok korosztályt sem besorolni. Egészen a mi korosztályunktól, vagy a fiatalabbaktól, egészen az idősebb korosztályig vannak érdeklődők az írásaimra. Tulajdonképpen az első kötet úgy gondolom, hogy sikeres volt, hiszen nem maradt belőle a saját példányomon kívül más, sem online boltban, sem pedig nálam. A második kötetből még van, illetve a harmadikat most kaptam készhez alig egy hónapja. És akkor beszéljünk most a harmadikról. Jó. A harmadik kötetem annyiban különbözik ugye a többitől, hogy ez novellákat tartalmaz, történeteket és nem verseket, illetve ez már a Kortárs Magyar Irodalom kiadó gondozásában jött létre. A borítóját szintén én terveztem és én alkottam meg. Ebben már az ajánlót Kutasi Horváth Katalin nyelvi lektor készítette, ő ajánlja az írásaimat az olvasók számára. Vegyesek a történeteim ebben is, tehát mindenféle témával próbálok megszólalni, egészen a humorostól kezdve a szerelmen át, az útkeresésen keresztül nagyon sokfélét. Néha úgy szólalok meg ezekben az írásaimban, mintha velem történne, tehát egyes szám első szemében mesélem el a történetet, független attól, hogy ez egy fiktív történet. Van, amikor valóban a saját életemről mesélek benne. Jó kiírni néhány dolgot? Igen, igen. Jó egyébként. Terápia nagyon, egyébként? Igen, igen, abszolút. Tehát nagyon jó más bőrébe is bújni, és úgy mesélni engem foglalkoztató gondolatokról. Nagyon jó kiírni azokat a gondolatokat, amik esetleg nyomasztanak, vagy örömmel töltenek el, jó megosztani másokkal azokat a tanulságokat, amiket kapok én is a sorsomtól, tehát abszolút ez a terápia, ez jó, jó kifejezés rá, igen. Szokták alkotók, akár képzőművészet területen alkotók is mondani, hogy sokszor meg is születhet a megoldás egy-egy ilyen esetben. Így van, abszolút, ezt maximálisan én is így gondolom, hogy nagyon sokszor megjön az a gondolat a végére, ami segít nekem abban az adott élethelyzetben. Számos előadást szoktál tartani, ezt különböző közösségi felületeken is szoktuk látni. Beszéljünk ezekről, hogy hogyan zajlanak ezek az előadások, és ezt követően pedig mondjuk el azt is, hogy milyen egyéb elért eredményeid, sikereid vannak. Hát a könyvbemutatókat megpróbáltuk már egy barátnőmmel, Csurella Violával, Danka Csurella Violával. Ő szervezett nekem például Tiszaőrsre könyvbemutatót, illetve Hajdúszoboszlóra is szervezett egyet. A szülőfalumban volt az első könyvbemutatóm, a szívdobanás verseket ott mutattam be, illetve akkor már beszéltem a Pálsorosok előkészületeiről is. Illetve itt Karcagon is volt már kettő, az egyik tavaly októberben a Hemóban, a másik pedig nemrégiben itt a Dériné Művelődési Központban.
Nagyon sokszor megjelennek írásaim online felületeken, ezek mindenféle irodalmi oldalakhoz kapcsolódó megjelenések, illetve nyomtatásban is gyakran megjelennek írásaim, vagy pályázati nyeremény útján kerülök be egy válogatáskötetbe, vagy pedig pályázati úton antológia válogatásokba betesznek, vagy én küldök írásokat, tehát ez is ilyen vegyes dolog, illetve van egy folyóirat a kortárs magyar irodalom gondozásában szintén, mely negyed évente jelenik meg, és ott például rendszeresen jelentetnek meg írásaimból. Igyekszem továbbra is pályázni, bár az időm kevesebb erre, viszont továbbra is szoktam versekkel, történetekkel nyilvános, országos nyitott pályázatokra beadni írásokat. Több olyan eredményem van, aminek nagyon-nagyon örülök. Most augusztusban megkaptam egy díjat, tulajdonképpen egy évben egyszer szokták ezt a kortárs magyar irodalomért, a publikációkért díjat vehettem át Badacsony-Tördemicen, illetve 2020-ban sikerült egy nagyon érdekes módon bekerülnöm egy televíziós reklámba. Egy telefonos cég keresett meg az egyik versem kapcsán, melyből néhány szót szerettek volna kivenni, ihlett adógyanánt, és így egy ilyen országos reklámba sikerült bekerülnöm néhány szóval, de mégis, és az ebből befolyt honoráriumból sikerült kiadatnom az első kötetemet tulajdonképpen. Köszönjük! Kedves nézőink, köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!